Sziasztok, szép napot kívánok! A mai nap folyamán lehet engemet keresni, mindazok, akik szeretnék tudni, hogyan fog alakulni számukra a jövő. Ha a te életedben, a te házasságodban kíváncsi vagy arra, hogy meddig fog elmenni, hogy a te élettársi kapcsolatodban hogyan és mind fog alakulni, illetve, hogy a te társad, illetve ez lehet férfi vagy nő, meg egy csal, meg egy csalt, vagy pedig van benne egy olyan, hogy már nem érez irántad úgy, és szeretne egy másik társ fele, egy másik fél fele nyitni, én erre meg fogom neked adni a választ. Ehhez nincsen semmi másra szükségem, csak egy képre rólad, illetve a másik szeméről, akiről szeretnél tudni. Vagy ha csak szimplán a társadról szeretnél tudni, akkor csak róla kell elküldened képet. Én nem vagyok jós, én nem vagyok látnok, nekem nincs jós kártyám, szimplán egy képre van szükségem, és én ebből meg fogom neked tudni. Én belelátok az ő érzésébe, az ő életébe, és a jövőjébe hogyan fog alakulni, és meg fogom neked ezáltal adni a választ számodra. Illetve, ha érzek olyan betegséget is, vagy jelenleg van nálad egy betegség, ami még igazán nem mutatkozott ki, és komolyabb, én erre is meg fogom neked adni a választ. Nagyon-nagyon sokan keresnek engemet már külföldről, illetve itt Magyarországról. Mindig igyekszek mindenkinek visszaválaszolni, és sorba menni, és hál' Istennek mindig tudok mindenkinek segíteni, hiszen ez a legfőbb cél, hogy az embereknek az életében tudjak segíteni, hisz nagyon rossz az, amikor egy olyan állapotba kerül egy ember, mind lelkileg, mind testileg, amikor nem látja a kiutat a bajból. És nálam az van, hogy én nem csak megmondom azt, hogy mi van vele, hanem én megadom a választ is számára, és segítem az ő útját, hogy ki tudjon ebből jönni. Nem húzom tovább a szót, én elbúcsúzom, keresetek engem bátran privátba. Minden jót kívánok nektek, az Úr áldjon benneteket, vigyázzatok magatokra. Sziasztok, legyen csodás napotok!